Hadd örüljön neki a pinája. Olyan kertet csinálok, öcsém, itt nyírmadán nem lesz ilyen. Így, fog neki örülni. Ezt is megcsinálom neki. Szépen. Csendesen, öregesen. Emi, szépen. Az én babám, nehogy már csinálja, bekoszolja a kis kezét. Ilyenkor nincs itt a szomszéd. Meginnék vele egy jó hideg sört. A kurvisten bassza meg. Hű, megszomjassa meg, beinni egy pohár vizet. Csak majd te csinálok én neked valamit. Ott vagy. Na most csinálják kertet a babácskádnak. Most csináljál babádnak. Le vagy lopva. Várjál, rossz az a pipős. Ja, Istenem, hova tudtak a szerszámaim? A gerebjeim is. Várjál, túl vagy, bandi! Adok én most neked! Jaj, a virágaim, öcsém! Jaj, az anyámat mit fogok mondani a babámnak? Várjál, ezt teszem a sírodra. Csinálok, mit mondok a babámnak? Elkapom, nagyon megverem. Tolvaj, bandi! Honnan lesz kapám meg gerebém? Elmegyek, kérek a szomszédtól. Ó, fiam, mintha az Isten küldött. Most mit mondjuk? Adjál 2000-et! 2000? Igen, tiéd. Olyan olcsón? Kifizetem Adjál neked? 2000-et aztán. Már le vagyunk, csak hívjál sérülő. 2000 forintot? Már menni akarok Itt van elfelé. 2000. Na, veszem. Fogjad már megfelel. Köszönöm. Na, fogjad megfelel. Na, te van. Ammá, kap a gerebje. Már tudunk dolgozni. Á, gyerekek. Ez igen. Sokat kell dolgoznom, hogy a bánat verjen meg. Reggeltől estig kiköpöm a belemet. Nem kell ez így nekem, elmondok is adni, de a véremet. Most már nem érdekel, iszok és iszok, nem érdekel. Lelkem, ez a kapa meg a gerebje honnan van? Most vettem a barátomtól 2000 forintért. Jaj, de egy hülye vagy, hát az a te sajátod? Tényleg az én sajátom. Hát igen. Bassza meg, tényleg az enyém. Várja! És még nekem eladtad 2000 forintot a saját dolgom. Sajátskát. Ez nagyon bolond. Ez nagyon bolond ez a csávó. Sajátskát megvette. 2000 is belül. 2000 helyett meg 20 000-est adott. Na jó, lépek. 2000 forintért. 2000 forint adtad el a saját. Hát az az enyém, meg én vettem. Piacon. Gyere csak le. Az az enyém, én vettem a piacon. És még a fiamtól a biciklit is elloptad. Ez! Ez. Az unokahúgom én. Nem. 20 000 forintot adtam oda, nem 2000. Én eladtam, már pénz nincs vissza. Mit mondok az asszonynak?
A virágomat kitéptem. Ezt is. Én vettem, de megvettem. Eladtam. A sajátomat vettem vissza tőled 20 000 forintért. 2000-et adtál, nem 20 000? Nem, 20 000-et adtam. Ez az enyém volt. Én eladtam meg. Tessék. Használd el egészséggel. Meg is. Na. Majd kell valamit, csak keressél meg. Jó van. Jaj, de nagy a fű, itt basszátok meg özeget. Le kell lesz vágnom. Hát csak igaz. Nincsen fűnyírom. Mit fogok csinálni? Hű, az Istenét, Jövök már a hülyénél, hát tudok neki valamit adni. Ezt a hülyénél. Na mi az? Kicsi asszony, A polgármester már szólt nekem. Mitével legyek, már ilyen fű van. Fiamat nem tudom kiengedni, mert tele van kullancsa. Mit csinálja? Nincs fűnyírom. Van fűnyírom. Nincs Nem pénzem. figyelom. Van fűnyíró. Most csak egy ötös neked. 5000-é. Ötös. Hozd át, megveszem, megnézem. Előbb a pénz. Aztán a fűnyírom. De De ez olyan, hogy ez nagyon komoly. Ez Nincs már pénzem. elengeded és magától levágja. vettem Ma egy magától. kapát, egy gerebét 20 000 forintért. Bocsánat. Olcsóbban nem tudod adni. Egy ötös, de csak neked. Egy ötös. Egy ötös. Hozzam, mutassam? Hozzad. Na, megyek, Fizessük hozom. elsőnek? Hozod kifele a pénzt. Hozod Jó, kifele. hozom. Én is hozom. Hozod kifele a pénzt. De én is hozom. Hol van? Nagyon komoly verda. Ekkora hülye. Na most kibaszok veled. Hopp. Nem látod semmit. Hopp. Becsaplak meg. Eladom meg 2000-ért. Motor se jó, semmi. Ó, még azt mondtam, hogy tolja magától. Na kollega, meghoztam a fűnyírót. Egy ötös. Ez bedugni se kell. Bedugni se kell. Magától meg? Felni minden. Alatta. Vagán. Lesz hamarabb nekem. 5000 forint már is kifizetem. Jó. Valaki Ezt elengedem. Így jó lesz? nem jár jó. Na, a többi érjövök. Egészséggel használ. Jó van, köszönöm. Ezt már csak told meg és már csak nyírja. Van már fűnyíró. Bassza meg ez a... Kellek. Ekkora hülyék. Eladtam neki, azt motor se jár. Kihullott az is. Kásné van. Kukáé van benne. De jó van az. Igen, a többi. Ne, tényleg hülye. Jó, hogy ilyen szomszédom van. Fűnyíró, van már fűnyíró. Jaj, cigány, még csavarúzót is kaptam hozzá. Biztos jó. Állom, király, öcsém. Csavarúzó, minden. Ez szerintem fűtartó. Király. Nézzük, hogy mit tud. Ilyen a világban nincsen, öcsém. Várjától vagy, Gyuszi. Megint kibasztál velem? Romlott fűnyírót adtál nekem? Bassza meg. És még a motor is kiesik. Nem jó így. És a kukámnak a... Ija. Leszette a kukának a kerekét és azt rakta rá, öcsém. Várjál, ezért adok én most neked. Velem baszol, kiállom. Ez engem keres. Saját házadba bújok el.
Kocsoma. Csak én vagyok ilyen szerencsétlen. Ellopják a szerszámaimat állandóan, és én dolgozni meg nem tudok. Az asszony elfogza. Várjál, cigány, látlak, cigány, gyere elő! Gyere csak ide. Gyere be. Mi van már? Mi van Gyere már? be. Mi van már? Mondd el nekem, ez mi? Egy komoly Nem. videó. Eltöltem a kukámat. A kerék, az én kerekem. Vágjám a füled, de a motor ki van De ez ilyen! Ez csak belelököl. Menjél! És már megy mindjárt. Oké. Na menjél, csinálj! Látod milyen faszom? Ezt mondom, hogy ezzel megyünk. 500-as eplő érdekel? Érdekel? 500-as eplő érdekel? 500 forintos eplő érdekel? Nem vagyok én butaci. Az olyan! Levehetős a defektöröl. Majd mikor meghalok. Defekt van. Defekt van, és lehet cserélni az is. Engem mindig. Jaj, jövök én már. Megnézem, ez is mit csinál ilyen jó időben. Az, hogy ilyen jó időben. Már nem is laktam ki. De Kaposváron is feltámadt a szél. De lehet ülni? Hogy belsük az eső? Fúj a szél, rólad mesél. De Kaposváron is feltámadt a szél. Halad szél, most már a szél, rólad mesél. Iszogatom. Unatkozok testvérem. Mit mondjak? Nincs kivel inni. Sajnos. Kivel igyak? Elhagyott a feleségem. Bánatos vagyok, bánatos a szívem. Nem is üdítő sem. Se egy kávé sem. Ő engem nem hagy el, míg élek. Ön csak egyel. Ha már így kínálsz. Ön csak. Higgyunk, hogy legyen húgyunk. Mi van a fának? Levele. Levele. Ezt mi hogy csinálták? Erre van. Mondtam, itt ott, itt ott. Örögtem, jöttem, mentem. De? Mit csináltál már? Számomra ez a 6. üveg. De miért iszol? Valami van? Elhagyott a feleségem. Akkor ez az elhagyásra? Az meg a visszatérésre. Elhagyás? Ezket? Hogy nincsen feleség? Aztán itt hagylak, sírjál! Megitta a pálinkámat. Mi kocintott velem, az én elhagyott az asszony. Jó van. Ott van fukost. Megítatom vele. Na hallod? Hoztam már neked egy jó kis házi pálinkát. Így az. Így az. Így az. Ilyen barátod van, látod? Ilyen barátod van. Így az. Iszol egyet? Nem?
Én már fáj a gyomrom. Jó. Egészségedre akkor biztos Nem nem kell. Nem kell. Most fáj a gyomrom. Valahol ütős az a... Ha azt gondolod, hogy sebesség, Pálinka. a jelszó talán a májad. Tesztágró, májregeneráció sejtről sejtre. Komoly. Iszok még egyet. Az azonnali hűsítő hatásért. Jó pálinka, én csináltam. Akkor ez van auta, rajta. Én csináltam. Veresmartra. Jó? Nagyon sok szeretettel. Jó, bizony. Nem már elájul, lefektettem inkább. Ha most már aludjál le. De csinálja. Jaj. Jaj. Nem billak. Aludj már. Landóban iszik. Megfújtom most. Jó. Aludjál, majd jövök. Szevasz.